Már 10 éve űzzük ezt a szakmát. Nyakunkon az utazáskiállítás, és a péntek esti valaki forró szereti parti. Mi kell még? Egy év előkészület. Napi 12 millió. 520 akció. Ez nem lesz siker. Forró, heisz! Who is the fucking heisz, Tamás? Gyerekkorom óta vendéglátós akartam lenni, de az életszere máshova sodort. Az álomból annyi maradt, hogy most mindenkit meghívok és vendégül látok. Tudom, hogy ezért szeretnek. Se. Kedves vendéglátóknak, Forró Tamásnak azt üzenem, hogy veregessem a hajadra. Nagyon szeretlek. Mit üzensz a Forrónak? Hát kapja be a faszomat, a droid! De ne aggódjatok! A kiállítás és a rendezvényükre rendeltem szép hostesslányokat, 5000 wattnyi hangerőt és több 100 liter tömény jókedvet. Ide jövök, meghívtok basszus, se bia, se kávé, se kaja, se egy normális hostess, aki letérdel elém, bazd meg! Tudod, ki jön el még egyszer a te meghívásod? Imádunk, Tomi! Valaki forró szereti! Ott van! Ott imádjuk! Ennyiteket forró a viszontlátásra! Folyamatosan kihívások elé állít az élet. Még szerencse, hogy a társakkal és a barátokkal nem kell megküzdenem. Forró koma elég volt. Én versenyre hívlak, de nem sörivásra, mint ahogy az interneten pohóckodnak, hanem autóversenyre. 560 lóerő, rendben van, az enyém nagyobb, meg különben is tehetségesebb vagyok. A belföldi Study Tour március 16-án délután 2-kor startunk. Hajrá! Üzenem Forró Tamásnak, hogy jobban vigyázzon a jazzkire. Azt üzenem a Forrónak, van még esély. És még egy fontos gondolat. Most kezdjen edzeni mínuszba. Ne pluszba gondolkodjon, hanem mínuszba. Én erre kérném a drága Tamást és Rómát. A jövő a mínuszokban rejlik. Nem véletlenül találtuk ki a Green Outletet, hiszen nagy kedvezményekkel szállodai kapacitásokat értékesítünk. Green Outlet az a új gyerekünk, a nagy nehézen szült a gyerek, a Green meg a szállás outlet részéről, de anyja meg apja vagyunk a Forróval a gyereknek, és remélem nagyon jó gyerek lesz, és üzenem anyjának, a maga Forrónak, hogy jó oktasson a gyereket. Ámen. Itt az ideje szervezni egy komoly belföldi sztadit. Belföldi Stadiról az a véleményem, jó mélyen zsebre nyúltál Forró koma, egy éjszaka. Gratulálok! Tamás, kint vár egy utasunk. Úristen! Mi történt itt? Azt hiszem, új recepciós kell szereznem. Uram, ami a kezében van, nyugodtan tegy el, arra nem lesz itt most szükség, de Balogh Tibinek is, és a Tysonnak is direkt szóltam, hogy a wellnessben ne... És akkor Tamás, kezdheted. Már 10 éve űzzük ezt a szakmát. És még egy fontos gondolat. És ez Anyám, mi csinálja?